Legyen a munkahelyed Győrben, Mosonmagyaróváron, vagy akár a határon túl, Lébény egy ideális bázis lehet számodra. Hogyha pedig győriként nézegetsz, akkor ez a település sincsen messzebb, mint bármelyik másik eddig nézett vonzáskörzetben lévő falu, vagy akár egy győri városrész. Ahogyan eddig is, ezen lakás kulcsai is nálam vannak. Keresd bátran!